Sziasztok, én Dodó vagyok. Ez itt a napi vlog első része. Na, ebben a sorozatban meg fogom mutatni, hogy kb. Mit csinálok, mikor hazaérek a suliból. És kb. Megpróbálom mutatni az életem. Mikor hazaérek általában, akkor leülök játszani, vagy videót vágni. De ezek van egy PlayStation 4 Pro-nk, sima tévé, egy HP laptop, nem tudom milyen HP, hátul van egy laptop, gitárom, amivel gitározok. Most ért haza a család, szóval nem fog hosszan tartani ez a napi vlog. Megnézem, mit fejlődött a kis növényem. Igazából is ami ezt kedvem támad itthon egyedül, azt csinálom. Mint hallhatjátok, most nem mondom a játék nevét, vagy de elmondom, igazából a The Crew 2 megy a háttérbe. Igazából ennyi. Szóval nem tudom, hol fog hozzám. Igazából amikor feljövök, még meg szoktam nézni a kis kint.